Ebben a mai filmben top 10 Budapestet fogom bemutatni. Ez az én top 10 Budapestem, de hát nem az, hogy ezt mindenképpen meg kell nézni, hanem azok a helyek, amik számomra valamit jelentenek, hiszen nyilván én már több mint 17 éve élek folyamatosan Budapesten, és nyilván nem azok a helyek lettek a kedvencém, amiket az útikönyvek reklámoznak, tehát nem Szent István Bazilika, nem Hősök tere. Ha viszont az lenne, vagy a környékén lenne, akkor tulajdonképpen egy ismertetés lenne, hogy ez a hely miért híres, illetve hogy számomra miért olyan fontos. Szóval tartsatok velem! Ez az első állomásunk, a Zenélőkút, ami ugye a hagyományos értelemben vett Zenélőkút, mert ugye van a normál, tehát a nagy, az a sziget déli felén van, mi most az északi felén vagyunk, és ez egy díszkút, tehát tulajdonképpen nincs nagy jelentősége. Több alkalommal is fordították, legutóbb 2014-ben, és minden igaz, elvileg minden egész órakor térzene hallható, most van óra 58, úgyhogy kíváncsian várom, mi lesz. Tulajdonképpen egybe olvadnak a látványosságok, hiszen amint túlléptünk a Zenélőkúton, ami nem zenélt, átérkeztünk egyből a japán kertbe, ahol ugye van a különböző növények, illetve nagyon szép alkotások és több különböző szobor, illetve most vagyunk a Nagy Réten, aminek a hátterében van a Palatinoszálló, és a következő pont már is feltűnik előttünk, ami nem más, mint a sziget jelképe, amit ugye mindenhonnan fel lehet ismerni, a Margit-szigeti víztorony. Tulajdonképpen háromféleképpen járhatjuk be a szigetet. Az első ugye a 26-os busz, amivel én jöttem. A másik a Bringó hintó, vagy ezek az elektromos golfautók. A harmadik pedig gyalog. Én a gyaloglást ajánlom. Nyilván 26-os busszal megközelítés után. Következő izgalmas látványosságunkhoz érkeztünk, ami a Domókos Rendi Kolostornom, ami hát nyilvánvalóan azért híres a neveit illetően, mert ők laktak itt. Tulajdonképpen ez a kolostor akkor épült, mikor 4. Béla elhatározta, hogy ha a tatárjárás nem pusztítja el az országot, akkor a lányát szerzetesként feláldozza, és akkor tulajdonképpen ez volt a lányának a lakhelye, neki építette ki. És aztán jöttek szerzetesek is, vagy apácák, később férfi kolostorként is működött, és akkor virágzott, egyre jobb lett, és aztán jöttek a törökök, vége. És tulajdonképpen azóta ilyen állapotban látható, de hát ezek a falak, illetve ezek a romok tulajdonképpen a török hódoltság idejéből valók, nyilvánvalóan ezek az új jellegűek. Lásd ez itt, ez nem annyira a török hódoltságból való, de tulajdonképpen megőrizte azt az állapotát, amit körülbelül ezelőtt 400-500 évvel. És még haladunk a következő állomásunk felé, ami a Virágos kert lesz, addig egy érdekesség. Amikor Margit-szigeten haladunk, tulajdonképpen Budapestre járunk, de nem Budapest x-edik vagy akárhányadik kerületében, hanem ez körülbelül 10 éve egy az egyben magához a fővároshoz tartozik. Se a vízművekhez, se senkihez, mert ugye a fővárosi vízművekben, ha láthatjuk a logóját, akkor az a Margit-szigeti víztorony, de a Margit-szigeti víztoronynak nincsen semmi köze a fővárosi vízművekhez. Mindenesetre ez csak egy érdekesség, kb. 2011 óta tartozik a főváros közvetlen hatásköre alá. Ez a következő pont, Virágos kert, ami szintén rekreációs célokra szolgál, hasonlóan a Nagy Réthez. És annak ellenére, hogy elhaladunk itt a Vadaspark mellett, nem rakom bele ezt, mint így megnézendő pont, mert nyilván azért, mert fizetős, másrészt azért, mert állatkertet mindenhol lehet találni.
jövünk mindjárt. Az egyik legfontosabb látnivalóval. Fejezzük be a napot a Szökőkúttal. És akkor tulajdonképpen Széchenyi állomáson járunk, és nekem ez a kedvenc állomásom a vonatnál, ugyanis itt van egy számomra érdekes hely, amit úgy hívnak most már, hogy Széchenyi emlék, régebben úgy hívtak, hogy Gloriette kút. Menjünk oda és nézzük meg konkrétan miről van szó. Na és akkor a történetéről pár szót. Hát ugye kilátónak kicsi. Mert nem is kilátó alakja van, hanem ez tulajdonképpen egy kút volt, illetve hát később díszkút, olyasféle díszkút, mint ugye a Margit-szigeten, a zenélőkút. És 1876-ban épült meg, de akkor még nem a jelenlegi formájában, és akkor kiírtak rá egy pályázatot, és ezt Ybl Miklós nyerte meg, és ő csinálta tulajdonképpen ezt. A Hősök terére készült el, de ugye 1876-ban még nem voltak ott a szobrok a Hősök terén, és mikor a millennium ünnepségre készültek, akkor azt úgy gondolták, hogy hát ez nem kell oda, és hopp, átpasszírozták ide. És akkor tulajdonképpen Artézi kútból így lett tulajdonképpen emlékmű. És azért Széchenyi, mert ugye Széchenyi hegyen található. És tulajdonképpen itt az Emlékúton is érdemes tenni egy sétát, ami visszafele megy egészen a Művészúti fogaskerekű vasúti megállóig. Viszont menjünk tovább, és nézzünk meg azokat a villákat, amik tulajdonképpen már akkor is álltak, mikor a fogaskerekű vasút épült. Hiszen még mondjuk Zuglóban az 1930-as években még villanegyed volt Zugló, de ugye a szocializmusban egyre jobban bővült a város, és lett belőle tulajdonképpen ez a lakótelepszerűség. Még itt megmaradt ez a villanegyed, mondhatni, amiért tulajdonképpen a fogaskerekűt létrehozták annól. A Városligeti ittoknál vagyunk jelen pillanatban, annak is a kacsaúsztatós részén, ugyanis a másik felen nyaranta ugye a hajózásé, olyan bérelt hajókkal lehet felfedezni a tavat, és télen pedig ugye korcsolyázó helyként alakul át. A tó hőmérséklete egész évben meleg, ugyanis nagy részben a Széchenyi gyógyfürdőkből kiáramló víz tölti fel a tót, és megnézzük, hogy most milyen meleg. Felvetődhet egy jogos kérdés, hogy híd minek van a fű felett.
Viszont a válasz rá az, hogy 1973-ig az M1-es metró, a föld alatti, itt a felszínen közlekedett, és a tavat megkerülve, állatkert megállóval Széchenyi fürdőig közlekedett. És azután meghosszabbították a vonalat a Mexikói útig, és ez azt jelentette, hogy ez a szakasz eltűnt. Viszont az M1-es metró még mindig itt közlekedik tulajdonképpen, de hát nem volt nagy újítás, nem vezették át sehova, hanem csak föld alá került a vonal ezen része, és tulajdonképpen így a teljes vonal föld alá került. Hősök terénél járunk, aminek az első részében ugye a 7 vezért láthatjuk, 7 államnak a vezér, de tényleg ugye Gabriel Alcántara, ha jól tudom, és aztán utána következik a hátsó rész, ahol bal oldaltól, de hát egészen pontosan onnantól, egészen a másik végéig, jobb oldali kronológiai sorrendben a fontosabb magyar államférfiak sorakoznak, és így hát, ahogy tegnap megtudtuk, illetve hát néhány perccel korábban, itt a millenniumi ünnepségek, illetve hogy hát maga az egész előtt egy artézi kút állt, a Gloriette kút, és ezt addig a 20 évig, ez addig a 20 évig üzemelt, és utána, amikor ezt megépítették, ezt az emlékművet, akkor azt áttelepítették Széchenyi hegyre. Watch you fly away, I watch you fly away, I watch you fly away, I watch you fly away. Na és akkor a Zugliget Libegőről pár szó. 1970-ben készült el, amit 1969-ben kezdtek el építeni, de viszont már 1933-ban is volt már tervezet arra, hogy egy egész libegő hálózatot hozzanak létre a Budai hegyekben. Ezek mindig fucsba mentek, és végül egy nagyon-nagyon erős nyomás hatására alakult ki ez 1970-ben. És mivel libegő, tervezhettek volna sípálya mellé is, de tulajdonképpen ez csak mindig is a szórakozás jegyében tellett. Viszont egy alkalommal az történt, hogy akartak létrehozni sípályát, egy normafát összekötőleg, viszont körülbelül már az első néhány napon történt egy halálos baleset, úgyhogy azt mondták, hogy hopp, köszönjük szépen, nem, és akkor így megmaradt a libegő eredeti állapotában, vagyis amiben most van. Ezeket a kocsikat, illetve ezeket a székeket és maga a pályát Ausztriából hozták, a drótkötél is onnan van, illetve egy évig, 91-től 92-ig volt magyar drótkötél, de aztán inkább úgy döntöttek, hogy visszaálltanak az eredeti osztrák típusra.
Szóval ez itt az Ilosvai Sejmestér, patakparton vagyunk, jelen pillanatban a Zuglónak a kertvárosias részén, és hát ez arról híres, illetve hát arról nevezetes számomra, hogy itt volt, és illetve még itt van az a focipálya, ahol rengetegszer fociztunk, ugye, és hát kihagyhatatlan, mert nem az, hogy egy 5 csillagos pályáról van szó, és éppen ezért érdekes, hogy így lehet ragaszkodni egy ilyen no-name pályához, mondhatni. Létesítményhez. Az pontos. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting. Péteri Major városrészben vagyunk, és Soroksár állomásunknak ez az első alállomása. Tulajdonképpen lássuk a térképről mondhatni, tehát tulajdonképpen semmihez sincsen közel, illetve hogyha az autópályához 2 buszjárat fordul meg itt, az 54-es jöttem, és a 166-ossal távozom majd. Soroksár hősökre fel fogjuk venni az irányunkat. Soroksár nem tartogat olyan nagy izgalmakat, látványosságokat, de mégis a kerületnek van egy ilyen vonzó, nyugalmas, kedves része, ami bevonza magához az embereket. Lehet itt nyugodtan relaxálni, hogy a következő célpont lesz Molnár-sziget. A Soroksáron, ami még fontos, az itt található meg mindjárt nekem balra, az pedig nem más, mint a Soroksár SC-nek stadion, a Szamosi Mihály sportterep. És lehet, hogy szerencsénkre is be tudunk pillantani itt valamelyik lyukon egy edzésben, valami utánpótlás lehet. Itt zajlik tulajdonképpen Soroksárnak a fő közlekedése, Soroksár perem részén, és a belső részek tulajdonképpen már csak lakónegyedek, ahol minimális az autóforgalom, illetve tömegközlekedésben elég gyér a forgalom. Ezen helyhez nem kell sokat kirándulni, ugyanis maga az a kerület, hogy végülileg Zugló is beletartozik ebbe a top 10-es listába. És itt élek immáron 18 éve, ez lesz a 19. szóval megszakítás nélkül mindig itt éltem. Nyilvánvalóan a tanulmányi tartózkodás is beleszámítva, ugye 18 év, de hát hiszen akkor is itt éltem, nyilván mindig különböző helyeken, de Zugló marad, és hát nyilvánvalóan így külső embernek nem nagyon jelent sokat, ez mint Soroksár, de hogy megmutatom azt a pár helyet, ami számomra fontos, illetve hogy ami miatt esetleg belekerülhetett a listába Zugló, mint kerület. Én itt a Rákospatak mentén lakom, és hát itt nekem oldalt épülnek termál lakóparkok, köszönhetően annak, hogy itt található Paskál gyógyfürdő, amit szintén a közelmúltban újítottak fel, és hát ez egy strand, illetve gyógyfürdő, és a termálvíz ezen lakóterületeken is elérhető, úgy mint itt mögöttem, a Kordia Termál lakóparkban, és úgy mint mögöttem
az újonnan épülő Pascal Rose lakóparkban. Ezek a panelházak számomra kiemelhet jelentőséggel bírnak, hiszen ez közelben volt iskolának, és mindig, amikor volt papírgyűjtés, vagy valami ilyesmi akció, akkor fogtunk ilyen bevásárlókocsikat, és a környéken kérdezgettünk embereket, hogy van-e papírja esetleg fölöslegben, és akkor pont ezek a házak voltak azok, amik közel voltak, és ezek csomó ilyen kedves emléket idéznek fel a hosszabban itt töltött zuglói élettanból. Nyilván zuglóról sokat mesélni nem lehet így, én csak úgy, hiszen ezeket így tulajdonképpen át kell élni, hiszen története zugló nem érdekel. A főbb részét zuglónak mindenki ismeri. Úgyhogy ezek az élmények fontosak, amiket átéltem az alatt a 18 év alatt, és ezt tulajdonképpen nehéz elmesélni így, hogy itt járunk. Mondhatom térházak, de maga ez az élmény, itt élni 18 éven át, és bárhol, hol él az ember, ez teljes mértékben meg tudja változtatni az adott helyről alkotott képét. Általában, ha egy várost meglátogatok, a szállás csak másodrendű szerepet tölt be, fontosabb a város megismerése, megtekintése, mintsem az, hogy egy egész napot a hotelben, illetve szálláson töltsük el. Így tehát ezért is lehet furcsa a következő hely, ugyanis nem csak, hogy egy szállás kedvéért megyünk valahova, hanem tulajdonképpen ez a szállás Budapesten van, úgyhogy felvetődhet az ötlet, hogy milyen luxus, vagy hogy olyan nagy előnyöket ad nekünk ez a szállás, illetve hogy hát nem előnyöket, de miért annyira jó, úgyhogy ennek fogunk utána járni most. A Ferencvárosi víztorony. Itt volnánk most, és tulajdonképpen így néz ki az egész. Körülbelül 6-7 szintből áll, ha jól számoltam, és minden egyes szinten más-más dolog van. Nézzük itt a kezdeti szintet, bejövünk, és akkor kapcsolunk egy darab lámpát. Nézzük itt mi van. Itt nincs semmi, zárva van. És itt is zárva van. Szóval ha itt bejövünk, a szemünk elé tárul egy darab mosdó. Ez ilyen furcsa mosdó. Nézzük feljebb. Felmegyünk. Ilyen jó lépcsőn. És akkor az első szint tulajdonképpen egy ilyen kis szobából áll. Elég kényelmes matraccal, ilyen kilátással, szóval még olyan, mint hogyha simán csak egy első emeleten járnánk. Következő szint, konyha szintje, kis szint, de azért szint. Egyből balra, mint nézzük, feltáró szemünk elé az étkező asztal, 2 fő részére elegendő ülésmennyiséggel. Hűtő, beépített sütő, beépített mosógép és nagyon szép kis kanál alakú nyitóval, ez mindenhol más. Itt például kávéscsésze, itt például szintén kanál, itt kés, és itt villa alakú nyitóval bír ez a helység. Sütő, és tulajdonképpen más nincs is itt. Konyhát elhagytuk, megyünk tovább a következő szintre, ami pedig len a fürdőszoba. Kis fürdőszoba, itt is egy WC található, és egy nagyon-nagyon mély kád. Tulajdonképpen ez az, hát idáig ér nekem. Tehát
elég sok víz elfér benne, és a kilátása a telepre, ahol maga az egész hely található a víztorony. De jobb képekért majd itt ez én volnék. Jobb képekért majd máshova kell menni, nyilván természetesen feljebb. És akkor haladunk feljebb, még feljebb. És felértünk a legfelső szintre, illetve hogy majdnem a legfelső szintre, ahol szemünk elé tárul egy hatalmas nagy rész, ahol van fotel, és maga az ágy rész, illetve még egy fotel, ez kit érdekel. És ha kinézünk, nagyon szép kilátásban van részünk. Ha a másik oldalon nézünk ki, akkor a Budai hegyek irányába láthatunk el, és most szép idő van, úgyhogy el is láthatunk oda. A háttérben azok. Na és akkor van még egy szint ráadásképpen, amit itt közelíthetünk meg. Kis lépcsővel. Éppen, hogy elférek benne. Az amúgy nagy szó, hogyha én éppen, hogy elférek benne. Elég meredek is, és itt van egy ilyen plusz kilátóhelység, ahol már rá lehet látni a Ferencvárosi rendezőpályaudvarra. Úgyhogy vasútfanoknak ajánlott, de ha adtok 160 milliót, akkor én megveszem magamnak. Erre is a telepet láthatjuk, az ott a Gyáli úti felüljáró, arrafele mennek az autók. Ott egybe a Grupa Aréna. Nézzünk, mutassunk itt is valami izgalmasat. Ott a telep, és ott egy focipálya. Ott. Step beyond our door, yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights.